Peppa. Ő pedig az öcsém Zsoli. Íme az anyukám. És itt az apukám. Peppa malac. A szivárvány. Peppa és családja autós utazásra indul a hegyekbe. Ott vagyunk már. Még nem, Peppa. Játsszunk egy játékot. Mindenki mondja el, hogy melyik szín a kedvence. Jó! Az én kedvenc színem a zöld. Az enyém a narancssárga. Az enyém a piros. Zsoli, neked melyik a kedvenc színed? Kék! Zsoli kedvenc színe a kék. Most nézzük meg, melyik színű autó jön előbb. Jó! Itt jön Candy cica a zöld autóban. Haha, zöld! Ez az én kedvenc színem, én nyertem. Szia, Candy! Szia, Peppa! Itt jön Dani kutyus, a nagypapa autómentő darujával. Narancssárga, én nyertem. Szia, Dani! Szia, Peppa! Haha, itt jön még egy autó. Ez Suzy! Szia! Szia, Peppa! Kék! Igen, Zsoli, ez egy kék autó. Most te nyertél. Micsoda buta játék! Egyetlen piros autó sem jön erre! Van itt egy piros autó, Peppa. Hol? Milyen színű a mi autónk? Hát piros! Én nyertem! A család megérkezett a hegyekbe. Csodálatos lesz a kilátás, ha feljutunk a hegycsúcsra. Megérkeztünk. Milyen szép ez a napfényes kilátás. Egek, elkezdett zuhogni az eső. Hová lett a szép kilátás? Ott van a szép kilátás. Ez nyúlasszony fagylaltos pultja. Jó napot, nyulasszony. Jó napot, papa malac. 4 fagylaltot kérek. Milyen ízűt szeretne? Mentát, narancsot, epret és áfonyát kérek. Rendben. Nézzétek, mit hoztam. Fagyi! És a kedvenc színeinkben. Pontosan. Az enyém zöld, Az enyém narancssárga. Az enyém eperpiros! és Zsolié pedig... Finom! Nézzétek, kibújt a nap. És nézzétek, mi jelent meg. Szivárvány! Peppa és Zsoli szereti a szivárványt. Szivárvány csak akkor jelenik meg, amikor egyszerre süt a nap és esik az eső. Hú! És a kedvenc színeinkben pompázik. Igen! Piros, narancssárga, zöld és kék! Tudjátok, mit találhattok a szivárvány végén? Nem! Kincset találhattok. Elmegyünk megkeresni a kincset. Most! Jól van. Ahogy látom, a szivárvány vége a szemközti hegyen van. Indulás! Van napfény és lágy eső, szivárvány bújj elő. Szivárvány, szivárvány, piros és narancs és sárga és zöld és lila és kék. Szivárvány bújj elő, van napfény és lágy eső. Megérkeztünk. Hová lett a szivárvány? Átment a következő hegyre. Szemtelen szivárvány. Gyorsan, kapjuk el. Szivárvány, bújj elő, van napfény és lágy eső. Elállt az eső. És eltűnt a szivárvány. Ne sírj, Zsoli! Hát, ha hagyott maga után egy kincset a szivárvány. Igen, ott van valami. Papa, megtaláltad a szivárvány kincsét? Bizony, megtaláltam. Ez egy nagy varázspocsolya. Hurrá! Ez a legklasszabb szivárványkincs, amit láttam. Szivárvány, szivárvány, piros és narancs és sárga és zöld és lila és kék. A szinkron a Minimax megbízásából a Subway stúdióban készült. Lágy eső.